napot, komám! Adjon Isten, komám! Megházasodtam, komám! Jó van a komám! De nem jó van a komám! Miért nem jó van, komám? Mert vénasszonyt vettem el, komám! Akkor hát nem jó van, komám! De mégis jó van a komám! Miért van jó, komám? Mert sok pénze van, komám! Akkor hát jó van, komám! De mégse jó van a komám! Miért nem jó van, komám? Mert a pénzi házat vettünk, komám! Akkor hát nem jó van, komám! De mégis jó van a komám! Miért van jó, komám? Mert a ház megégett, komám! Akkor hát nem jó van, komám! De mégis jó van a komám! Miért van jó, komám? Mert a vénasszony is benne égett, komám! Jó van, komám! Üdvözlöm, kedves hallgatókat! Mesémnek első címe a Boriska. Valamikor régen a Boriska elérte a 18-19 évet, persze analfabéta volt, akkor még nem voltak bolgári gimnáziumok, mint most vannak, ugye még analfabéta iskola is nagyon keves. Az édesanyja rábeszélt, hogy Boriska ma elérte nagylankort, ma hónap félre kellene menni, de mégis el kell menni gyónni. Jó van, anyám, ha maga mondja, elmegyek. Reggel felöltözködött a Boriska ünnepes ruhába, elmegy a templomba. Ő megy a szekrestébe, oda a tisztelandóra, szabályosan minden. Tisztelandóra eljöttem jónni. Jó van, Boriskám, de most egy kicsit késtél, mert ma be kell menni misézni. Gyere el hónap reggel, egy kicsit korábban, de súgta Boriskának a tisztelandór, annyi szó gyertya, az hozzá magaddal, Boriskám, amennyi leginnyelban érintkeztél. Jó van, tisztelandór. Boriska elment haza. Hazaér, azt mondja az anyja, meg mondta a lányom. Anyám, elkístem egy kicsit. De ma a penzenciámat az a tisztelandó rollat, nem is tudom, hogy oldom meg. Mi volt az lányom? Ahol magának semmi köze, anyám. Majd én. Félreült a Boriska, olvassa az ujjal, 1, 2, 3, 4, 5, megint az azt ír. Ez kevés. Fogja a lábujjait, olvassa, ez már 20. Ez is kevés. Kezdj olvasni a bütykőköt, ami van az ujjunkon. Írni nem tudott, mert analfabéta volt. Úgyhogy összetévesztette. Nem olvas, mert mind kevés. Másnap reggel felkelt a Boriska, mese nincs, gyónni kell menni. Ma nem korábban, van később, mert még a gyertyához is el kell menni. Megvesz a Boriska egy csomó gyertyát, megpakol egy 2 kergő taligát. Azt hiszem, nem tudom, itt Pesten van olyan 2 kergő, a falun az majd minden házban van a 2 kergő kis kocsi. Megy Boriska gyónni, de man késett a tegnapitól későbben. Templomban végig tele van népekkel, ugye. Man nem a sekrestjében, mert tudta, hogy a tisztelandó az oltárnál van. Bemegy a nagy ajtón, helyett, megy a tömeg közt. Húzza a taliga gyertyát maga után. Odaér az oltárra, a tisztelandó úr misézik. Oda szól egész hangosan bátra. Tisztelandó úr, elgyűjtem gyónni. Hátra fordul, tisztelandó úr. Hogy Boriska arra, vagy a gyertyára, mire szörnyűgön? Erre Boriska nagybátra, semmi, tisztelandó, vegye át a gyertyát, mert még 2 lugával még húznak utánam. A puli, a tehenem Zsuzsi, feleségem Juli, magam vagyok Gyuri. Kölykedzik a puli, borjazzik a Zsuzsi, babádzik a Juli, most vagy bajba, Gyuri. Megnősült egy fiatal, de jó gazda fiatalember. Elvette a feleségét, Mariskának hívta. No, de a fiatalember nem nagyon szerette a földműves munkával foglalkozni. Ő jobban szeretett inkább 21-re kártyázni, vagy iszókálni a kocsmába. Hogy ő néki az állatokkal ne legyen olyan nagy baja, fogadott egy cselédlegényt, egy cselédfiút. Annyira ment, hogy a megyecske csak főzött, még a megyeszön táncbízből tartott. Mikor fogytam, van, azt mondja, ember, hát adja a pénzt, mert nem tudok főzni, nincs miből. Adott neki egy krajcárt, még valamikor úgy hittak a készülés, hogy krajcár. Itt van egy krajcár. Vegyél belőle egy véka búzát, az őröld is meg, és akkor tudsz miből sütni meg főzni, mert ha nem, akkor a bőröddel lettél. Hát a Mariska ugye elsírta magát, hát mi hol vegyen egy krajcári búzát?
Kitő honnan? Men bánata, vagy valami máj lesz vele elmegy világnak, vagy viszi a krajtortot, meg siratva. Összetanulkozik a tisztelendő úrral. Ennyi Mariskám, azt mondja, hova innen nagy sírdogáló, hova még? Tisztelendő úrtam meg sem mondom. Na csak mondjad, Mariskám. Írt az uram egy krajtort, hogy vegyek egy véka búzat, meg őrüljem is meg, ha nem, akkor a bőrömbe születek érte. Hát nincs meg. Jó, Mariskám, de ne sírja. Gyere hozzám, majd jelent meg egy véka búzat. Befogad a kocsiba, el is ügyek, malomban meg is őrülök, ha is hiszik neki a véka búzat is. Majd azt elintézik. Jó. Elment a Mariska, vitte a zsákot, tisztelendő befogadott, elvitték a malomba, békabúzat, megőrölték, elisítik Mariskának a lakásról. Jó van, majd a Mariskát, mert tisztelendő úr megköszönjük. Nagyon szépen köszönjük, hogy jó van, Mariskám, így is meg kell köszönjük, de arról volt, hogy majd elintézik a most. No, de hogy tisztelendő úr, hogy gondolják? Ide figyelj, azt mondja, tudod azt mondja, Dobrában nekem hol van a búzám? Tudom, tisztelendő. Most járatok előtt. Ott azt mondja, tudnánk tanulkozni, akkor is akkor este felé. Ott elintézik. Jó van, tisztelendő úr, hogy jövünk össze? Majd én előbb elmegyek, mint te, Mariskán, kimegyek a búzának a felső végére. Te meg az alsó végén, te később jössz. Megvard azt a hangot, amíg én azt mondom, mint a fűrjecske mondja előbb, hogy vevev. Akkor te mondod, mint a fűri mondja, puty-puruty. Így a hangra majd összekerül. Jó van, tisztelendő úr, rendben van. Megy a Mariska hazafelé, azért el volt szomorodva, tört a vitat, hogy tudom én ezt elintézni, ezt még nem foglalkozott még olyan. Találkozik ide a káplany úrral. Mariskám, hol jár? Hát káplany úr, megmondom őszintén, úgy ahogy van. Adott az uram egy krajtort, hogy vegyek egy véka búzát, még őröljem is meg, mert most így. Tedd el a krajtort, adok én neked egy véka búzát, majd azt akkor tanulkozunk valahol. Hozd a zsákot! Elhiszi Mariska zsákot, bele a vékabúza, elvitette a kápra is. A malom megőrölték, magam két vékabúza volt, meg liszt Mariskán. Krajtar még megvolt, mert a kápra is visszaadta neki a krajtar. A Mariska ugyanúgy elmegy a káplany úrról, megköszönje a jóságot. Jó van, Mariskám, de most már meg is kell beszéljünk, hát hol tanulkozunk a vékabúzáig. Jó van, káplany úr, tanuljunk ki valamit. Mariskám, te hogy gondol, hogy volna a legjobb tanulkozni? Hát káplany úr, az én elgondolásom szerint azt mondja, a Dobron tisztelendő úr búzája. Jó, Mariskám, rendben, hogy oldanám? Majd én előbb elmegyek, mint a káplany úr. Én felmegyek a felső végére búzán. Káplany úr később jön, a káplany úr várja meg, még én mondom, mint a fűrjecske felső végére, hogy bevet. Káplany úr azt mondja, hogy puty-puruty. Így a hangra szépen összekerül. Meg volt beszél, hogy melyik este lesz az. Egyet tisztelendő úr kidél utána búzának a felső végére. Elhelyezkedik. Káplany úr is tudja, hogy őnek is kell menni a búzának az alsó végére. Mariska meg örvend otthon rög. Tisztelendő úr a felső végén vár valamit. Káplany úr meg az alsó végén. Sokkal jön eszébe a tisztelendő úrnak, hogy ő neki kell előbb szólni, hogy bevet. Öregesen a tisztelendő úr belekövet. Bevet. Káplany úr az alsó végül, puty-puruty. Megindulnak, halannak összefelé. A hangra, hogy bevet, puty-puruty. Akkor összeérnek. Azt mondja a tisztelendő úr Káplany úr meg a mit keres? Én, amit a tisztelendő mit keres? Jó, egyen meg a fenn, akkor gyerünk haza. Na most azt szeretném megkérdezni Pista bácsi, hogy otthon a faluban mi volt, amikor ez elhangzott a rádióban? Majd mikor elhangzott a rádióba ez én mesém a trufába, este persze, másnap reggel, alig, hogy kimegyek az utcára, damálod, zömhögnek, volt, aki gratulál. Volt egy egyes asszonyok,
Hogy még anyádnak is megmondjuk. Megmondjuk a plébános úrnak, a tisztelendő úrnak is, hogy őket sértetted. Nem vagy katolikus, ne is gyóntassanak meg. Hát én dühöngtem érte. Nem is tudom, hogy ilyettemben hova legyek. Hogy engem a pap se gyóntat, én is katolikus ember vagyok. Egy alkalomkor eljön hozzám a tisztelendő úr, otthon vagyok egy délután, egy szerdai nap délután. Beköszön, dicsertesen, én jöjjön. De én tényleg azt gondoltam, hogy ma nem is gyóntat engem meg a pap. Így mondom, így fogom a tisztelendő komolyan. Talán mondom, gyónt egy tisztelendő. Nem, bocsánat, tisztelendő. Nem, azt mondja, ne hallgass olyan rossz hírekre. Hanem azt mondja, megmondom először röviden, hogy miért jöttek. A tisztelendő úr, mikor hallgatta ezt a trufa mesét, én a másik szobában dolgoztam papírokkal, de a tisztelendő meg nagyon nevetett. Kiszólt kétszer is, gyere csak be. No, de én mikor be tudtam menni, akkor a tisztelendő nem tudta mondani, hogy mit hallott, mert nagyon nevetett. Máskor is kérdeztem, hogy mi volt. Azt kérdezd meg a Csirmegyi bácsitól, én nem tudom elmondani a nevetéstől. Hát így jöttem el maga Csirmegyi bácsi, legyen szíves, meséljen nekem ezt a dolgot. Ami maga nagyon fél van hevülve, hogy az asszonyok mit beszélnek a faluban. Hát elmondtam én a tisztelendő úrnak, hogy volt, mi volt a mese. Lássa, Pista bácsi azt mondja, itt ma én megmondtam a híreknek, hogy ne sértessék magát, mert maga úgy nem sértette meg egy papot sem. Mert azok a papok vagy születtek, vagy nem születtek. Hol volt, hol nem volt. Ez így van a mesében. És a Mariskára gondoljanak a mostani híret, megmondtam neki. A Mariska annyira gerinces nő volt, hogy se a férjét nem csalta meg, se a papok alá nem adta magát, hanem csak, hogy megtrépalta két papot. Recseket ropogott, a szalmája szotyogott. Úgy recseket ropogott, a szalmája szotyogott. Egy kis rövidke, ma minden benne volt, tisztelendő úr is, ez is. Még a szegény Szent Antalt nem háborgattuk. Ennek is mondjunk egy valamit. Üdvözöljük. Majd valamikor két parasztembernek egymás mellett volt. A főügyek határosak voltak. De minden szántáskor, bár tavaszkor, vagy őszkor, amelyik előbb szántott, másikéből két fordulat elszántott, két paraszt. Másra a másik szántott előbb, akkor az elszántott ennek két paraszt. Annyira, hogy bíróságra került az ügy. Összevettek. Nagyon mérnök innen szétmértenek, de abba se nem egyeztek úgy vele. Csak ment a pereskedés. Úgyhogy ma 3 év is eltelt. Az egyik parasztember fogadott ügyvédet. A másik parasztember azt mondja, én nem fogadok ügyvédet, mert az becsap. Annak sok pénz kell. Megfogom a Szent Antalt. Annak annyit azok, amit akarok, azt mondja, az nem szól semmit. Nem tovább a pereskedés. Majd ezt sokkal arra mégis csak vége lett ugye a pereskedésnek, tovább fegyelmezésnek helye nincs. No, de mégis az a paraszt veszítette meg a pert, aki a Szent Antálnak hordta a pénzt. Oly, nagyon dühös lett az ember érte. Jaj. Agyon vágom Szent Antált. Annyit könyörögtem neki, meg mennyi pénzt adtam, hogy mégis nem esetett értem, hogy én nyerjem meg. Megy hazafelé, este felé van a városból, ugye, hogy bíróságtól. Kocsma előtt viszel neki az útja. Bemegy a kocsmába, hogy egy poharbort legalább megiszik dühébe, ami ő veszítette meg a pénzt. Hát ott kérdezik a barátjaik, no, hogy sikerült, hogy melitek nyert, stb. Harangozó is ott alcsorgott, az öreg harangozó bácsi. Hát azt mondja, megnyert a szomszéd, az anyja erre arra, meg a
hajnalba elmegyek a Szent Antal, lenyom magam baltával, azt mondja, mennyi pénzt adtam neki, azt mondja. És mégsem nem könyörült rajtam, azt mondja, így nyertem volna. Harangozó meghallotta, hogy a parasztagyon akarja a Szent Antalt magni baltával. Nem szólt harangozó semmi. Elment haza, hajnalban megy a harangozó harangozni, kézzel templomba, ott van egy nagy Szent Antal szobor, nagyobb volt mindig, mert én nem vagyok. Megfogja a nagy Szent Antal szobrot, eldugta onnan a helyiről, az oltalmán. Többelen kicsike Antalkat, kis elment harangozott hajnalra, várja meg jön a paraszt, hogy adjon magja a nagy Szent Antal. Alig, hogy a harangozó elbújik, jön a paraszt szemben, fogja be a tart. Betolja így az ajtót egy kicsit, oda néz, meglepődik, csepp Antalka van. Oda ordízen, hogy Antal, hol a pahad, azt mondja. Köszönhetj az Istennek, hogy elbújtasz, mert most ki vagyunk magtam. Én is köszönöm a szíves türelmet. Cipőbe járnak, azok élik világukat, akik ketten hálnak. Lám én szegény árva gyerek, csak egyedül hálok, akármerre kaparászok, csak falat találok. Lám én szegény árva gyerek, csak falat találok. Lám én szegény árva gyerek, csak egyedül hálok, akármerre kaparászok, csak falat találok. Csikosné, csikorgós gulyásné, sarkon járó juhászné, legényes molnálné. Nem csak egyszer tettem a kezem a bögyödre, dirmeg dörmög a banya egész életében. Nem csak egyszer tettem a kezem a bögyödre, dirmeg dörmög a banya egész életében. Ír meg dörmög a banya, mint a bolond bába, valahol egy ördög van, bújjon a banyába. Sárkerék, csillagrúgó angyalom a szólnyom, jobb a farod följebb álljon, mint a fejed fájjon. Sárkerék, csillagrúgó angyalom a szólnyom, jobb a farod följebb álljon, mint a fejed fájjon. A csikósok, a gulyások kis lajbiba járnak, azok élik világukat, akik ketten hálnak. De már most a jó van dolgom, nem parancsol senki, mikor mondják marss ki, Ankó, nekem ki kell menni. De már most a jó van dolgom, nem parancsol senki, mikor mondják marss ki, Ankó, nekem ki kell menni. Apámtól hallottam, egyszer volt egy ember, nem szeretett dolgozni, meg mindent visszajáró csinált. Elnevezték Bond Mihálynak. Mihály egyszer a szegénységet már nem állhatta, két szép fiatal ökröt hajtott maga előtt a vásárba. Útközben
Útközben lakodalmas minettel tanálkozott. Oda köszönt neki. Adjon Isten jó napot, meg vigasztalást. Mert az apja is így köszönt, de Mihók elfelejtette, hogy akkor az apjám temetésén volt. Itt a kis ám ezelőtt a lakodalmasok egy jó nagyot, jó elnadrágolták Mihókot. Azt mondták neki, ha máskor ilyet látsz, tedd fel a kalapodot a botod végére, azt mondd azt, hogy íj, sose halunk meg. Mihók ment tovább. Lássám, hogy a réten egy juhász birgét őriz. Kapta a kalapját, botja végére tette, azt rákezdte. Íj, sose halunk meg. A birgék 100-an voltak, 100 felé is szaladtak. A juhász jó nagyot oda csördített Mihók nyaga közé az ustorjával. Azt mondta neki, ha máskor ilyet látsz, mondd azt, hogy Isten áldja meg egy helyt 2-vel. Mihók úgy is tett, ment tovább. Lássám, hogy alaposan egy ember tarackot szedeget. Oda köszön neki, Isten áldja meg egy helyt 2-vel. A tarackot szedő ember úgyis mérges volt. Nem még, hogyha egy helyt 2-t szakítson ki. Jó elvárta Mihókot. Azt mondta neki, ha máskor ilyet látsz, segíts egy-két szálat kiszakítani. Mihók aztán csak beírt a vásárba. Meglátott egy szekeret. Gondolta, elcseréli a 2 ökörit, mert az apja is szekerrel járt. Meg is kérdezte, nem adná ez így a 2 ököri azt a szekeret? Dehogy nem adnám, mert a szekerálóról mindjárt tudta, hogy kivel van dolga. Volt szekér, de nem volt, ami húzza. Ezért Mihóknak kellett magának ide-oda tologásznia. De ezt egy hamar megunta. A szekeret elcserélte egy baltára. A baltát meg egy kaszafenőkőre. Mint aki jól végezte dolgát, ment hazafelé. Útközben meglátta, hogy a Szarvágy patakba nagyon sok vadkacsa van. Jó kedvébe közéjük hagyította. De a fenőkő az elmerült, a vadkacsák meg mind elszálltak. Hát Mihók mit csináljon? Levetközött, hogy megkeresse a fenőkövet a vízbe. De még ő ott kilátoskodott, akkorra a ruháját ellopták. Mihóknak szégyen szemre szűzanya mesztelen kellett hazamennie. Mikor hazaért, nem volt otthon a felesége. Nagyon megéhezett. Bement a komorába, levágott egy karaj kenyeret, letette a küszöbre, hogy még a szomját is csillapítsa, egy kis bort akar tereszteni. De ahogy elfordította a csapot, láttam, hogy a kutya vitte a kenyeret. A csapot utána hagyította, a csap elgurult, a kutya elszaladt, a bor meg mind kifolyt a földre. Mihók még egy zsák lisztet rászórt. De ahogy készelt, észrevette, hogy egy ülős lúd, amit a felesége odatett kotlani, erősen sziszegett feléje. Mihók azt hitte, hogy majd a lúd beárulja. Mégis kérdezte, beárulsz-e? Beárulsz-e? A lúd annál jobban sziszegett Mihók felé. Mihók azzal megkapta a nyakát, jó a földhöz csapkodta. De a lúd az ott is maradt. Na most ilyet már meg aztán igazán Mihók, hogy a kárt megtérítse, a ludat megkoppasztotta, megfürdött a lisztes sárba, meg a tojóba, ráült a tojásra kotlani. Jön hazafelé a felesége. Lássam, hogy kiül a tojáson. De azért csak felkapott egy botot. Elkiáltotta magát. Szentséges Úristen,
kiül a tojáson. Azzal Mihók könyörgött, hogy jaj, édes feleségem, ne bántsa, én vagyok az Mihók. Azzal lekett, meredett a fészekről. Szégyen szemre el kellett neki mondania, hogy mint történt a vásárba. Mihók azt mondta, hogy ezután jobban használja az eszit. De mivel, hogy Mihók észre tért, az én mesém véget ért. Azt a kutya mindenit a véncsizmadiának, meg kinyomta Juliskát a sarjú bogbolyának. Sejha, Juliska, drága kicsi Juliska, olyat fordult a szoknya, hogy feldőlött a bogja. Sejha, Juliska, drága kicsi Juliska, olyat fordult a szoknya, hogy feldőlött a bogja. Azt a kutya mindenit a csirkefogójának, miért nem hagyott békét annak a sarjú bogjának? Ha feldőlt is a fogja, nem görött fel a csontja, csak a kicsi Juliskának megfájdult a hasa. Ha feldőlt is a fogja, nem görött fel a csontja, csak a kicsi Juliskának megfájdult a hasa. Tudjátok, hogy lett meg Pista? No, ha nem tudjátok, akkor majd én elmondom. Mikor én még olyan kis süttyő gyerek voltam, apám ment a malomba. Én is rittam. Öreg apám, hagyj menjek el én is a malomba. Gyere no, adta teremtette gyerek. Azzal befogtuk a hadzsákot, felraktuk a hatokröt, az elindultunk a malomba. A malom udvarán elkezdtem nézelődni. Megláttam egy nagy, magos jegenyefát. Annak a tetejében még egy seregélymadár fészket. Na Pista, ezt meg kék nézni. Hújú, fel a fára. Ott találtam egy olyan kis lyukat, ahova még a kis ujjam se fért be. Kaptam, fogtam magam, belebújtam. Ott találtam 6 seregélymadarat. Már éppen olyan szállósak voltak. Hova tegyem? Betettem az ingem derekába, mert akkor még ingbe gatyába jártak a gyerekek. Mikor kimegyek, a seregélymadarak elkezdtek velem szállni. Szálltak a jászfény szarusi sóstó felé. Ott meg az asszonyok mostak súkkal. Felnéz egy menyecske. Ó, Istenem, de nagy madár! Én meg úgy értettem, hogy ód meg Pista a gatyát. Hát én meg is ódtam, de a seregélymadarak mind kiszálltak, én meg beleestem a sóstó küllős közepébe. Avval lettem szerencsés, hogy lajvizsebből budlibicskám elővehettem, találtam egy kis fát, azt a kis fából nagy csónakot faragtam, azt kieveztem a partra. Hát így lett meg Pista. Sargattyúknak a bögye, adj egy kicsit lepözse, Dunáról fúj a szél, a Dunáról fúj a szél, feküdj mellé, majdnem ér, Dunáról fúj a szél, a Dunáról fúj a szél, feküdj mellé, majdnem ér, Dunáról fúj a szél. Hey, Jancsika, miért nem nőttél nagyobbra, Dunáról fúj a szél, nőttél volna nagyobbra, lettél volna katona,
vagyok gügyögök, arra mennének se köllöm, Dunáról fúj a szél. Ha egyszer-kétszer kapok én, rögtön oda vagyok én, Dunáról fúj a szél. Ha egyszer-kétszer kapok én, rögtön oda vagyok én, Dunáról fúj a szél. Régen ért Mátyás király. Még a régebbek még többször elhangzik az a szó, hogy meghalt Mátyás oda az igazság. Egy alkalomkor felöltöttem koldus ruhába, megy egy erdő szélen, meglát egy házikót, egy ilyen kis pusztály juhász lakás volt. Majd, mikor közeledett a juhászhoz, a juhásznak volt egy kis fekete kutyája, Gurulnak nevezte a juhász a kutyát. Rácsájtott a vándor emberre a kutya, azt mondja a juhász, ne csaholja a vándor emberre, tereld ezt a birkát, megyünk lassan haza. Kérdezi Mátyás királyt, hova ballagsz te vándor ember? Mennék valami faluba, ahol kapnak valami kis erdelt, mert ma el is vagyok farm, nagyon is éhes vagyok. Jó van, nem menjél sehova, gyere be hozzám, van beállítom a birkákat, majd nálam megebédölsz, és még kapsz útravalót is. Úgyis úgy bement a király, megvendégelte a juhász, még útravalót adott egy darab sajtot, meg egy darab kenyeret is. Ezzel a Mátyás király elbúcsúzott. Csak annyit kérdezett meg, hogy kitől kaptam én ezt az ebédet. A juhász megmondta a nevét, tehát a Mátyás király felírta. Elment a Mátyás király Budára, majd elmúlt az idő, rövid idő múlva, írt a juhásznak egy levelet, gyere fel hozzám ekkor is ekkor, megrendezek egy díszebédet, amire téged is meghívlak Gurul kutyával. Ez meg volt a meghívó, a juhász felkészült, elindult a Gurul kutyával Budára, a királyi palotához. Miniszter urak ma ott leültek ül az asztalnak, az Mátyás király megmesélte az uraknak, hogy ő hogy kívánja megtréfalni a juhász. Megparancsolja a szolgálatnak a felséges király, hogy minden tányéra mellé tegyenek a szokás szerint kést, kanalat és villát. Na a juhász tányérja, ahol kanalat ne tegyenek. Kellett a szolgálatnak, hogy a király parancsolta. Szakásba is a levest, szerint mindenki a tányérra a levest. A felséges király megfogja a kanalat. Jó étvágyat kívánok, uraim, mindenkinek. Ebb lesz, a levesit ki nem kanalazza a tányérból. Ezt mondta a felséges király. Fogja mindenki a kanalat, mindenki juhásznak nincs kanalat. Ott van egy búzakenyér az asztal közepén, fogja juhász, mint ahogy szoktuk a parszorok, én magam is jártam ma úgy. Fogja a zsebkést, levágja a szegőt, kikanyarítja belet a kenyér héjából, a végiből, fogja és nyugodtan kanalazza is a levest, hogy el ne maradjon a többi uraktól. Majd mikor ő is megeszi a levest, mikor a többi, akkor felállt a juhász. Felséges király atya, az imént azt mondtad, hogy ebb, aki a levesit ki nem kanalazza. Erre most én azt mondom, hogy ebb, aki a kanalat meg nem eszi. Behaladta a jó megoldott puha kenyeret. Egy más alkalomkor felöltözött Mátyás király ilyen vándorló munkát kereső ruhány, munkát keresni. Elmegy egy faluba, ki van írva bíró kapujára, itt él ennek és ennek a községnek a bírája, aki minden búbánat nélkül él. Elolvassa Mátyás király a feliratot, de jó módja van ennek a bíró. Minden búbán nélkül él, minden gond nélkül. Na majd én adok neki egy kis gondot. Elment haza Mátyás király, megír egy levelet, és ennek a bírónak, küld egy a régi csörgős kőkorsó, ki volt lukajta az oldala. Küldje a bírónak a korsót, hogy fódozza be korsót, mert ha nem, akkor lefejelteti. Jaj, a bírónak olyan bánatelos, hogy nem tudott, ma 3 napig nem is tudott ennyi se a bánatalba. Volt neki olyan 18-19 éves lánya, ma nem tűrette leány. Apám, mi baja van magának, annyira el van szomorodva, meg a nagyon még szokott lenni, még nem is értik bánatalba. Mit mondjam neked, azt leányom, úgyse tudsz rajta segíteni. Nem biztos, apámnak. Ide nézd, leányom, ezt a korsót küldte nekem a király, hogy fódozzam be, mert hogyha nem, akkor lefejeltem. Aha, apám, ezen búsol magát. Küldje neki vissza, hogy fordítsa ki a korsót először, mert a minden ruhára visszajára teszik a fódot. Úgy csinált, felvitte a korsót a bíró, a királynak, elfogadta a király, igazán. Majd mégis meg kellene a bíró diasztani még. Küld neki egy malomkövet a király a bírónak,
írja papíron, nyújtsd meg a malomkövet, mert ha nem, akkor lefejeltek. Még jobban megijedt a bíró, gondolkodik. Leonya megint mondja, apa, megint valami baj van. Jaj, Leonya, azt nem is mondom, mert úgyse tud segíteni. Hát, apa, mondja. Legüld a király azt mondja egy malomkövet, hogy nyújtsam meg. Ennyi, apa, meg ezen búsol. Küldje csak neki vissza, írja a papír, hogy először elvisze le vérélő. Mert minden autót akkor lehet megnyújtani, amikor már először legeresztik vérélő. Jó van? Ezt is elfogadta Magyarként, a bíró felküldte. Ír a király megint a bírónak, hogy menjen fel ajándékvételre, hogy majd kap ajándékot. No, de nem az én, hanem hogy mondja meg a bíró, hogy ki adta neki azt a tanácsot. Persze megmondta, hogy a Leonya. Írt azt a király Leonyának egy levelet, hogy menjen fel hozzá a Budára. Se lóháton, se gyalog, se a kocsin, se az úton, se az út mellett. Ruhába is menjen, de mesztelenül menjen. Ajándékot vigyen is, meg ne is. Mert ha nem, akkor lefejeltek. A bíró erre megint még egy, na Leonya, most már nem bírok teljesen. Levetközött, teljes mesztelenre, csak a melltartót hattam. Akkor fogott egy fehér galambot, mert azt mondta király, ajándékot vigyen is, meg ne is. Fogott egy bakkecskét, a jobb lábát rátett a bakkecske hátára, úgy, mint az úrszületi fel Budára, a felséges király lejbe. Persze, majd jelezték a királynak, hogy jön ez valami csodaszér, beengedjék az udvarba, nem. A király is ugye lejutott, nézte, hogy milyen csodaszér az. Látja, hogy a bakkecskén, hogy egy lapban a lány. Mikor odaért a király lejbe, a lány, felséges királyom, megérkeztem a parancsodra. Hoztam az ajándékot, tessék. Szerényen garambára vitte is, meg nem is. Erre a felséges király lehet, hogy azt mondjuk, jó van, édeslányom, nagyon jó csináltad, csak inkább a csúnyodat gyugtad volna el minden mellett. Azt nem lehet király, mert a csúnyomat azt az Isten úgy teremtette, mint az orromat vagy a szalmat. De mellem vesz, én neveltem, azért kell eljönni. Hallták-e hírt a Székely Menyecskének? Azért, mert énes az vagyok, s azért megmondom kenteknek. Egy másikról van szó, nem rólam. Ott laktak a szomszédunkban egy házaspár. Az asszonka egy jó, nagyszájú menyecske volt. Az emberivel sose jöttek ki. Örökkédig verekedtek, veszekedtek. Ha az asszony azt mondta, hogy feteke, az embere azt mondta, hogy fehér. Hát így aztán sose volt békesség. No, egyszer mi történt, mi nem? Azt mondja az asszony, te ember. Olyan régen voltunk édesanyámék, mi meg kéne őket látogassuk. Jól van, asszony, látogassuk meg. Az ember béfogta az ökrököt, és felültek a szekerre. Na, ahogy menegetnek, hát elhaladnak egy ház előtt. És a háznak az udvarán ott állott egy nagy bugja. Mikor aztán elhaladtak, azt mondja az asszony az embernek. Ember, látta-e beszéd bugja széna volt? Nem széna volt, szalma volt. Hogy lett volna szalma? Széna volt, szalma volt, széna volt. Hát aztán mennek tovább. Egyszer azt mondja az asszony, ember, mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. No, érkeztek abba a faluba, amelyikbe laktak az asszonynak az anyjáék. Hát amikor már éppen odaértek volna a ház elé, azt mondja megint az asszony, ember, mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. Na az asszony megint felharagult, ki a tarisnyából a demizson. Úgy bevágta az ökrök közé, hogy azok
Kapustól, szekerestől bé az udvarra. Nagy recsegés, ropogás. Szökik ki az öregasszony a házból, hogy mi az Isten csodája dergeti. Jaj, hazajött a leányom! Ó, édes leányom, verég nem láttalak. Úgy örvendett az öregasszony, szögdösödött össze-vissza, és a leánya nem szól neki semmi. Mi van, édes gyermekem, csak nem vagy beteg? Jaj, menjek, szedek össze valami burjányokot, s főzök neked valami jó csáját. No, menjetek be a házba, süljetek le. Azt mondja az ember az asszonynak. Asszony, nem szégyeled a pufádot? Anyád itt szövdösödik neked, s te meg nem szólasz semmi? Akkor mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. Na mire az öregasszony visszajön, hát imá a leánya feküszik az ágyon. A lábai felvettek kopóra, a szemeit béhunta, imá hal meg. Jaj, kezdett jajgatózni az öregasszony, menjek papét, nehogy a leányom gyónatlanul meghalljon. És hát az öregasszony elment papét, és azt mondja az ember, asszony, szállj le az ágyról, mert olyat vágok az oldaladra. De hát helyába az asszony azt mondta, hogy mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. Mire az öregasszony a pappal megtért? Hát, uramfia, a menyecske szemeit béhuntas, vége, meg volt halva. Hát az öregasszony neki siratozni, jaj, be jó leányom voltál, beszófogadó leányom voltál, s melyen hamar kifogytam a leányomból. Jaj, menjek, s csináltatok olyan szép temetést, olyan még a faluban nem volt. Hát, hogy az öregasszony elment a temetést rendezni, az ember rejabudt az asszonyra, asszony, kelj fel, mert eltemetünk. Akkor mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. Visszajött az öregasszony, koporsóval belétették, elesvitték ki a sírszélyre, ott a pap és readta az áldást, és aztán belérszegelték a koporsóba, és akkor az ember még utoljára reabudt a koporsó tetejére, és azt mondja, asszony, teszünk belé a földbe, szólalj meg, mert eltemetünk. Még utoljára kiszólott az asszony, akkor mondja azt, hogy széna volt. Nem mondom, mert szalma volt. Na hát, az asszonyt kezdték leereszteni a sírba. És mikor aztán a földdarabok kezdtek dübbögni a koporsó tetején, hát az asszony meggondolkodott a koporsóba. A ponciussát, hogy megyek én innen ki? Adtam volna a nyavajába azt a szénát. Bárcsak jön egy ördög, s elvinne. Hát még ezt ki se gondolta, abba a percben ott termett egy nagy, fekete, kövér, szőrös ördög. Felkapta a menyecskét a nyakába, s avval hajcsot, futni kezdtek. Hát futottak egy jó daralig, futottak. Egyszer aztán azt mondja az ördög, hogy hallod-e te menyecske, én imán kiosztalak a föld alól, de most aztán már szállj le a nyakam csigájáról, mert erős nehez vagy. Nem szállok én, vigyél tovább. De szállj le, mert erős nehez vagy. Erre az asszony kezdte rugódozni szegény ördögnek az oldalait. Kezdte cibálni az órát, s a szarvaival belé kapaszkodott. Nem bírta levetni a hátáról sehogy se. Hely, ahogy itt ketten veszködnek, jő szembe egy szép magyar huszár. Adjon Isten, jó napot te, peteke ördög! Hát hova mensz avval a szép fehér méccel? Jaj, huszárkomám, a jó Isten áldjon meg, szabadíts meg tőle. 3 országot adok neked, csak szabadíts meg ettől a menyecskétől. No, jól van ördög, ide a fehér méccel. S a huszár a nyerekbe emelte a menyecskét. Na most aztán, hol azok az országok, te? Hallod-e? Én elmenjek, most belészállok 3 királynéba. Azokat döböcskölöm éjjel-nappal. Nem lesz nyugovásuk, azokat szentelhet is, füstölhet is. Hívhatnak tudósokat, doktorokat, s vénasszonyokat. Én abból ki nem menjek, amíg te oda nem jössz, azt nem mondod, hogy indulj komám. És mikor te azt mondod, hogy indulj komám, akkor én kimenjek. És aztán megjön a királyné, de ezt addig nem mond, amíg azt nem mondja a király, hogy adok egy országot. Na, ebben szépen megesegyeztek. Hát, belérs szállott az ördög egy szép öreg királynéba, volt vaj 12 gyermeke. Úgy lebetegedett a királyné, éjjel-nappal, mintha macsukálták volna a belseit. Hey, mindenféle tudósokos doktorokat odahívták, s itatták vele a csájákat, s minden, és nem használt semmi, szentelték, s füstölték. Hát akkor aztán beállított a magyar huszás, kiküldött mindenkit a palotából, s akkor oda ment a királyné fejéhez, s azt mondta, indulj komám! És akkor az ördög kiszökött a királynéból, na hát, megesküdt a királyné. Hát,
Meges kapta a huszár a királytól az egy országot, de úgy örventek, hogy még egy véka arangyat is adtak a tetejébe. Na, éppen itt történt ez a második esetben is. De hallják-e harmadszor, mi történt? Ez az ördög egy olyan szép fiatal királynéba talált belészállani, és abba olyan jól érzette magát, hogy az Istennek se akart kimenni. Mondja neki a huszár, indulj komám, s nem indulok. S indulj komám, s nem menjek. Elég egy megimá 2 országban, s 2 vékaranyval. Én nekem itt olyan jó, hogy nem menjek ki. Hallod-e? Mensz-e ki? Nem. S mensz-e ki? Na állj meg, mert hozom a székely menyecskét. Ebbe a percben úgy megejedett az ördög, hogy még a szüve is elállott. Úgy kiszökött a királynéból, hogy az abba a helybe megjött, így aztán a huszár megkapta a harmadik országot és a harmadik vékaranyat és az ördög a pokolig futott, a huszár meg megtanította a menyecskét becsületre, így egész regemen gyermekig született. Meghalók ürmös borba temessenek, a nagy hordókkal egy sorba tegyenek, fejen fölé ültessenek szőlőfákat, a bőrömből csináljanak nyomózsákot, a hasamra tegyenek egy 40 literes, a lábamhoz kupát szívó csapot tegyen, a csapot jól eresszék a számba, hogy ne menjek szonyan a más világra. Kolbász legyen a sírba eresztő kötelem, és szalonna legyen a szemfödelem. Fejem fölé ültessenek szőlőfákat, a bőrömből csináljanak nyomózsákot. Megmondtam 4 ás spiritus kámforral, hogy ne jöjjek utánad pappal és kántorral. Uram, a részeges embert a más világon járasd más csizmába, mert ezen a világon eleget járt mezít lábasárba. Adj, Uram, örök nyargadozást neki, és az örök világosság fényeskedjék neki. Cirkum dederum, begemuci marci, begemucik mind meghaltak, csak az üvegek maradtak, in mortuis. Krisztus Urunk a földön járt valamikor, Szent Péter volt a legjobb társa, ebben szoktak mindig sétálni. Jöttek-mentek fontosabb helyekre. Majd egy alkalomkor mentek, Krisztus Urunk ment elő, Péter mindig nyomba követte, utána ment. Este bekerültek egy városba, majd egy vendéglőbe, ahol szálloda is volt, majd valamit vacsoráznak is, majd a szállón ugye ott megalszanak. Későn érdeklődtek ők a szállás felé, volt egy 5 ágyas szoba. Na, több nem volt, csak egy 5 ágyas szoba. Na majd a vendéglőbe mulatott 4 ágy, de már jó voltak, szípókat, daloltak, táncoltak, stb. Verték a lasztát 2 kis botikával, mint a cimbalomverő. Persze az Péter gondolkodott, Uram, gyerünk már, mi feküdjünk le. Így osztottak, hogy a 4 ágynak megvan a 4 ágy, ők majd ketten Jézusval elfekszenek az 5. ágyon. Jó van. Azt mondja Péter, Uram, gyerünk, feküdjünk már le, ne hallgassuk kezdési bájtjuk. Jó van, Péter, gyerünk. Bemennek a szállóba, na ez az egy ágy, milyen kötötben 4, meg az ágy csak így. Lefekszenek, azt mondja Péter Jézusnak, Uram, feküdjél be a falba. Ne halljad itt ezt a nagy zúgást, mert én jobban kibírom ezt. Jó van, Péter. Lefeküdtek, alig, hogy elszúnjanak, ment be 4 ágy. De aki az asztalon verte a cimbalomot, az vitte a cimbalomverőt magával. Oda elkezdenek dombérozni, hát nem tudott mire verni a cimbalmost, oda ment az ágyhoz, Péter volt a szélén, hát jó megütögetjék. Péternek ma a faj az egy oda megfordult, akkor úgy a másik oldalát. Péter nem mert Jézusnak szólni, egy darabig még bírta.
Akkor azt mondja, amikor már nagyon fájt a másik oldal, hogy uram, cserélünk ma a helyet, azt mondja. Ha te nagyon be vagy szorít a falna, gyere ma a levegőbe. Jézus azt mondja, jó van Péter, cserélünk helyet. Cserélnek helyet, akkor a cimbal most megint odafordul, no adjunk ma a falna a lévőnek is ma a tényleg. Kicsi is a legény!